Mennyire izgultok pár perccel előtte? Meglepő módon semennyire nem izgulunk. Azt hittük, hogy teljes lesz a stressz előtte, de úgy érezzük, hogy mindent megtettünk a produkció sikeréért, innentől nem rajtunk áll. Nem vagytok izgulósak? Hát, valakinek 20 év színpadi rutinja van, mi is azért már egy 10 éve játszogatunk így nagy közönség előtt, mint DJ-k, úgyhogy rendben vagyunk. És miért pont az Eurovízió? Rengeteg sok tehetségkutató van, nagyon sok platformon, ahol most meg tudják mutatni magukat az emberek. Miért pont az Eurovízió? Azért, mert Magyarországon a Muzikfabriknak a nevét annyira nem ismerte még a közönség, és úgy gondoltuk, hogy ez lesz a legmegfelelőbb fórum, hogy azt a színvonalat tudják nyújtani, ahol mi is szeretnénk megmutatni a saját tehetségünket, illetve amire képesek vagyunk. Néztétek az eddigi Eurovíziókat? Hébe-hóba. De a magyar versenyzőkről biztos tudtok, akik eddig indultak. Igen. Volt kedvencetek? Az idei szériában, vagy az előző szériában? Az eddigiekben, akik kimentek külföldre, akik már döntőben Rózsa voltak. Magdit én nagyon-nagyon elismerem, a kompakt diszkos srácok pedig jó barátaink, úgyhogy őket is nagyon csipázzuk. És hát ti nyernétek meg az Eurovíziót, magát Koppenhágán, az egész versenyt. Viszont az lenne a feltétele, hogy utána külön kell válnatok egyenként. Megtennétek, vagy inkább nem nyernétek és maradnátok csapatban? Szerintem egy elég jó brigád alakult ki, és úgy gondolom, hogy ez többiek is megerősíthetnek abba, hogy nem lenne split, maradnánk együtt inkább. Van egy bónuszkérdés, amit ma minden este felteszek minden egyes versenyzőnek. Hogyha nem énekelhetnétek a saját hangotokon, viszont a valaha létezett bármelyik énekest lehetne választani, kinek a hangját vennétek már a kölcsön? Én Frank Sinatra, az Ákos nem tudom, kire gondol. Így van. Frank Sinatra? Elvis Presley. Elvis Presley. Nem hallottam. És miért pont ők? Mert nagyon egyéni. Sinatra szerintem magáért beszél, tehát hang. Stílus és hang egyben. Mondtam már egy pár versenyzőnek, hogyha megfigyeltek az Eurovíziót, akkor mindegyik ország valahogy belecsempész valami jellegzetességet, valami egyedi motívumot a saját hazájából. Igen. A ti dalotokban szerintetek mi az, ami tükrözi Magyarországot? Mi magyarok vagyunk. Igen, ennyi, nagyjából Az ennyi. összes induló országnál megvan ugye a saját nemzete indul, de mégis a zenék. A magyar house producereknek a színvonalát hozzuk ezzel. Nagyon-nagyon színvonalas magyar elektronikus zenei producerek vannak, és öröm közéjük tartozni, és most őket is képviseljük egy kicsit, úgy érezzük.